ugye? Ja, hát az Mickey Mouse tannél át. Mondjuk, hogy... Én egy ilyen... Nem tudom. Sokkal többet gondoltam, hogy én... Na, scope-pal kicsit könnyebb lőni. Megyek még! On me, on me, on me! Mayday, mayday, mayday! Ping! 30. 100. Másik full lent. Jövök. Dead van. Jövök neki hátba. Big Vic, tesó! Egy HP-s. Kösz. Kimegy, hogy geci messze van. Lejumpoljuk ezt a gyereket, gyere! Várj. Ötötem miatt azt visszahozta, azt igen. Itt a teammate jel. Ezzel? On me. Megy le. 70. Itt, gyerek! Mi a fasz? Ja. Ez nem tudom. Erre mondjuk nem számítottam. Sziasztok, mielőtt folytatnánk a videót, ha van kedvetek 1v1-ezni, mindenképp nézzétek meg a 0 DLS 1v1 pályámat. Mindig frissítjük jobbnál jobb dolgokkal, például Performance Mode is van a pályán, amivel a lehető legkevesebb delayjetek lesz. Legegyszerűbben úgy találjátok meg, hogy egyszerűen rákerestek, hogy Faki, és ki fogja dobni az összes pályámat. Köszi, hogy lecsekkolod. Jó szórakozást a videóba. Hát és az eléggé régóta megy ki. 20 white, 50 white, 60 white a fenti. 72 tört a jetpackes. Jézusom, nem lehet itt állni, bazd meg. Tartozunk el innen? Hát kéne ékeny pénzt hozzá. Real. Lőd. Faszom losernak lennem, nem itt vannak alattad. Craig. 50 white fejjel. Kocista. Más? Teammate-je? Itt Nem jobb. tudom, de azt egy komolyabb beamet kapott. Melyek lootjára? Ez a jetpack, ez egész szar. Mármint nem, amúgy jó lenne, de... Itt vannak. I see. 150 felszállt. Miért van 40 fönti? pingem? Igen, a föntin. Lövöm még. 25. Hát ezen 50 mondjuk. 50 a másikon is. Jövök oda hozzád. Teammate, ha fizzeni fog, azt basszuk le, hogyha ugrik. Ugor te kurva! Ötven. Ne ugrok! 100 dead! Nice. DC, igen. Ami. Full piece. Futok! Ova Puki bergeci. Puki Azt a milyen sajt. De hogy most nem, itt egy kocsi. Na, nem igen. Ebbe a Nem kocsiba... szállsz? Mi? Van. Mit csinálsz, Rico? 70, 100. Halló? Ott. Ez milyen fasz volt? Balra fent, vagy mi a fasz? Veszne. Fifty. 100 on his way. That. Nice. Nice. Jönnek. Tesla! 40. Tessék! Full piszelte magát Levo. Kimegy a 100. I'm jumping in his box. Jövök. Dead. Mi a? 30. Mi a fasz, ez egy prógec. Tessék, én inkább fejlek. Nyomod. Én is amúgy. Round in me. Az egy kibaszott pro. Megvan a nokkom, tessék. Gyere rám. Jövök rád.
Dobd ki a coin. Gyere. Egy véget évet összesen, nem tudom mennyit kapott. 85. Bro was crazy. Mindjárt jövök, szekta. Drop, top and rain. Én nem valami challenge csinálni main channelre. Van vannak a Szigeten challenge. Megyünk. És megijedtek challenge. Osztok úr, tesó, beameljük ki az utolsót, figyeld az utolsót. Az első az már kapott 90. Az utolsó kapott 100-at. Nulla geci. Oh! Az nice. Teammate 40. Krakie 50 white. Osztok kurva, ez az ER, ez mióta ilyen jó? Nagyon durva Kitsu, nagyon durva. 200 pump shotgun. Isten tisztelek ezért. Szia Nára, te mi a fasz csinálsz? 100. 60 vagy. Megölted? Rezi. Aha. Teammate 50. Jövök. Azt hiszi, hogy a bokorban nem látom. Hát ezek... Kettő. Jövök. Tess, az mögötted van. 100. Az nagyon full piece. De... 100. Figyelj, az edit még nem megy. Azt még tanulni kell. De? Mekkora góltok vagyunk. Bekapta a Kima. Bekerítés játékmód. Most nagyon nem jó amúgy a pingem meg a delay-em. Itt van a búcsú. Ja, bish. Megy pedálni, nem tudom. 30. 25. Fejbe baszott. Szóval szétbasztam. 25 fáj. Hey cutie. You gonna get touched. Fölötte nincs. Szép! Szép, szép, szép! Juszkod valaki, vi!